Körülbelül 2 hónapja, szeptemberben kerestek meg bennünket telefonon a Vision cégnek a képviselői, hogy lenne egy olyan lehetőségük, hogy ingyen terméket adnának rászoruló gyermekeknek. És akkor mi ezt kitettük a fali újságra, és lehetett rá jelentkezni a szülők részéről. Aztán tartottak egy előadást az óvónőknek, hogy mi is ez a termék tulajdonképpen, és aztán mi ezeket átadtuk a szülőknek. Körülbelül 2 hete kaptuk ezt a gyerekvitamint felhasználásra. Hát többek között a sok beteges közül bennünket is kiválasztottak. Elég gyakran volt a kislányom megfázás által, szövődményekben, hőrkurutban, tüdőgyulladásban, arcüreggyulladásban. És pont amikor elkezdtük szedni a terméket, azelőtt is erősen taknyos, tehát megfázásos állapotba került már. Gondoltam, na, itt befellegzett oda az óvodának, jövő héten nem jövünk. De érdekes módon, ahogy elkezdtük szedni a vitamint, ez az állapot magától rendeződött egy 2-3 napon belül, tehát elmúlt ez a megfázásos állapot, azóta is jól van a gyerek, jól érzi magát, energikus, úgyhogy azt kell, hogy mondjam, én elégedett vagyok vele egyenlőre. Havi szinten több mint 100 gyermek kapott tőlünk terméket. Nagyon-nagyon jók a visszajelzések, ez november, december és január hónapban történt ez a felajánlás, tehát megkapták a gyerekek a termékeket, és nagyon jó visszajelzéseink vannak, szuper eredményeket értünk el a termékekkel. Most már többen kérik azóta is, hogy ők szeretnék ezt folytatni is, saját jogukon, tehát nem felajánlásként. Kislányomnak a Lifepack Seniort adtam, 3 hónapon keresztül szedtük egyenlőre, de úgy tűnik, hogy ez nagyon bevált nekünk, úgyhogy fogjuk továbbra is rendelni a cégtől ezt a terméket. A tapasztalat az röviden az, hogy a gyerek sokkal kiegyensúlyozottabb, energikusabb. Most annyit tudni kell, hogy az én kislányom 4. éve rója az óvoda kapuját, de mindig ilyen 2 hetes periódusokban beteg lett szegényként, tehát sok mindent összeszedtünk, viszont mióta a Vision-t szedjük, azóta egyetlen egyszer volt beteg, és ez a betegség is egy enyhe lefolyással végződött, tehát nem ütött el annyira, mint az eddigiek, úgyhogy nekem csak jó tapasztalataim vannak vele kapcsolatban. Meg hát a felnőtt készítményekkel is kapcsolatban vannak jó tapasztalataim, ugyanis a férjem is szed készítményt, és én is. Én azt vettem észre magamon, hogy sokkal jobban tudok koncentrálni a feladataimra, a dolgaimra. A páromnál pedig minden őszön fellépett egy ilyen asztmatikus jellegű köhögés, amit ez a tabletta teljesen megszüntetett, tehát le a kalappal a termék előtt. Mi a juniort szedtük, a kislányom ezt a vitamint kapta, és hát nagyon jó tapasztalataim vannak vele kapcsolatban. Hál' Istennek nekem azóta a gyermekem nem volt beteg, ha esetleg beteg is volt, akkor naponta 2-szer szedtük, és úgy szinte magától elmúlt például a köhögése, ha csak kisebb köhögése volt, nem volt lázas belőle, mint ami esetleg máskor már előfordult, hogy lázas volt, úgyhogy én nagyon meg vagyok vele elégedve. Nagyon örültem, hogy kaphattam ezt a lehetőséget, hogy kipróbáltam ezt az új terméket, és furcsa tapasztalataim vannak, egyiknél ilyen, másiknál olyan. Nagyobbik kislányom Petra, nála azt tapasztaltam, hogy eddig nem nagyon ette a zöldségféléket, úgy válogatós volt minden területen, most viszont válogatás nélkül eszik mindent. Ez nagyon jó, nagyon örülök neki. A másik kislányom viszont husika. Attól féltem, hogy hízni fog, de szerencsére nem ez történt, megnyúlt. Növekedést tapasztaltam nála, és ennek örülök, hogy nem hízott tovább, és nagyon aktívak. Mind a ketten reggel 6-tól este 9-ig élnek, holott a testvérem gyerekei már fél 8-kor ágyba vannak, és gondolom ez a vitaminnak tudható be, hogy ilyen aktivitást tapasztalhatok náluk. Azért próbálkoztunk a vitaminnal, mert nálunk hagyományosan allergiás betegségek vannak a családban. És télen pedig általában rendszeresen visszatérő, nem túl gyakori, de azért visszatérő felső légúti fertőzések. Emiatt próbálkoztunk, ha jó lesz a vitamin, és tényleg azt mondhatom, hogy az első hónap után érzékelhető volt az étvágyának a javulása, illetve szerintem sokkal élénkebb lett, és a 3 hónap alatt egyetlen egyszer sem kellett antibiotikumot szednie. Október vége óta szedjük, és az étvágyuk egyértelműen javult, és sokkal kevesebbet betegek. Most egy bárányhímlőt éppen elkapott a kisfiam, de ez vele járója az ovis létnek, de észrevehetően. Szinte ő egyszer volt beteg, a lányom 2-szer, de antibiotikumokat nem szedtek, úgyhogy nagyon jó tapasztalataim vannak. És egyébként a gyermekekre mi jellemző, mennyire voltak ezidáig esetleg betegesek?
elég gyakran betegek voltak, főleg a kislányom, aki most friss csoportos, úgyhogy a szeptember-október az úgy telt, hogy 2 hét ovi, 1 hetet otthon, és október végén kezdtük, és azóta ezt az ovis napló is bizonyítja, hogy szinte végig járt. Nekem az volt a tapasztalatom, hogy kevesebbet hiányoztak azok a gyerekek, illetve enyhébb lefolyású volt a betegség, nem voltak lázasak, nem voltak olyan komoly tüneteik. Azt hiszem, hogy nem csak a kolléganőim, hanem a szülők is nagyon boldogok, ha itt lehetnek az oviba, és nem kell a szülőnek otthon maradni, kimaradni a munkahelyéről, úgyhogy hát mi örülünk. Mi szeretjük, ha sok gyerek van nálunk. A Vision termékeket a szintén nyíregyházi Bóbita óvoda kicsijei is kipróbálhatták. Az önök óvodájában igazán nagy jelentősége van annak, hogy a gyerekek kapcsolatba kerülhettek a Vision termékekkel, pontosan miért? Ez így van, hiszen a nyíregyházi Bóbita óvodában asztmás, illetve krónikus légúti beteg gyerekekkel is foglalkozunk, és az ő számukra különösen fontos dolog az, hogy a betegségből sokkal hamarabb fölgyógyulhatnak. Mik voltak a tapasztalatok a Vision termékcsaláddal kapcsolatban? Azok a gyerekek, akik szedték ezeket a termékeket, a betegségből sokkal hamarabb fölgyógyultak, illetve a betegségnek a lefolyása is könnyebb volt, tehát azt gondolom, hogy abszolút megkönnyítette a szülők, illetve a gyerekeknek a dolgát. Mit jelent egy óvoda életében, ha a gyerekek nem hiányoznak nagyon sokat, és a betegeskedésük ideje is egy kicsit lecsökken? Nagyon fontos dolog, hiszen az a jó, hogyha a gyerek minél többet ott van, nem hiányzik, ez mindenkinek jó. Jó a gyereknek, jó a szülőnek, jó a társadalomnak.